Hú, gyerekek, fiúk, lányok, már iszonyatosan vártam ezt a projektet. Brutális ez a doboz, ami itt van előttem. A Yonkótól megkaptam a fantasztikus 4-es főhadiszállását, a Baxter épületet, és hát ez valami kegyetlen, iszonyatosan nehéz. Ennek aztán van súlya, van benne darabszám, bőven, a méretei is hatalmasak lesznek. Ennek a csapatnak a főhadiszállását a Lego még nem adta ki, de a Stark torony az már volt, de a fantasztikus 4-esből csak egy kisebb készlet jelent meg náluk. No de a Yomko lecsapott egy mokra, és licenszeltek belőle egy készletet. Szavakat se találok rá. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Hát nem is tudom, hogy nézzük meg a dobozát, de ez tényleg brutális. Hát ez a licensz ez ilyen félig meddig működik, ugyanis Space Academy néven fut űrakadémia, nem a Baxter Building. Van egy Classic Landmark Building altéma, SJ1002-es, nem is tudom, hogy tartsam a termékkódja, 6135 darabos a készlet, 14 év felett ajánlott, és hát elég sok mindent látni itt a fő oldalon. Természetesen a különféle emeletekből álló épületünk, főhadiszállásunk a fő attrakció, de van itt még űrsikló, egy kisebb daru, és még ez egy valami kis pod, vagy nem tudom mi lehet az lényegében, majd kiderül. Itt az oldalán látszik a méret, majdnem 72 centi magas lesz, az kegyetlen, 27 centi a mélysége a készletnek, hát a szélességét azt hirtelen nem látom, de brutálisan nagy. A másik oldalán különféle modulokat látni, hogy épül majd egymásra. Egyértelműen van egy kis előcsarnok részünk, az emeletek, van az űrsiklónak a kilövő része, valószínűleg akkor ezt bele is lehet építeni a toronyba, legalábbis úgy gondolom. Van itt egy súlytalansági szimulációs gyakorló helység, és természetesen a tetőn is van a kommunikációs antennák, leszálló pálya, ilyesmi. És akkor itt van a hátulja. Kegyetlen ez a doboz tényleg. A különféle részleteket, játszható funkciókat mutatja be. Természetesen a bejárató kinyitható, megvan egy előcsarnok dekoráció, recepciós asztal, magának ugye a kilövő állásnak a részletei, mikor benne van az épületben, ennek az irányító konzolja, a fő konzolja, és itt még az alsó részen látszik ez a súlytalanságot szimuláló gyakorló teremnek a felszerelései, valamint a tetőnek is a dekorációja. Keresőfényekkel, radarokkal, valamint ugye az ikonikus jelzésekkel az oldalán. A tetején, alján semmi. Elég ezt mozgatni. Na bontsuk ki, ebbe aztán lesz bőven. Először is itt van egy base plate, ez lesz az alapja az egésznek. És megpróbálom ki. Hát, nem tudom, hogy ki akar jönni belőle, ugyanis egy nagyobb doboz van még benne. Azt mondja. Nem csak egy. Ez egy külön művelet. Azt mondja, egy doboz. Gyere, ki! És itt van még egy doboz. Tehát van 2 doboznyi alkatrészünk, valamint, ha jól tudom, egy papír alapú összerakási mutató. Ezeket is nézzük meg, hogy mi rejlik bennük. Te addig odébb mész. Zacskó, az biztos. Sikeresen belenyúltam az összerakási útmutatót tartalmazó kis dobozkába. Hát itt is vannak külön plétek, minifigurák, ugyanis azok is vannak hozzá.
van egy jó vastag, tök jó minőségű kis összerakási mutatónk. 464 oldalas egyébként, de ezt majd mindjárt megnézzük részletesebben. Jön, bocs már, ez a B jelzésű füzet. Ez a majdnem 1000 lépéses. Akkor ez a doboz konkrétan az építés második felét tartalmazhatja. Mindjárt kiderül. Most már megszabadítottam akkor az első adagot is. És hózelemek külön. És itt az A jelű útmutató. Ez 342 lépésből áll. Ebbe azért kevesebb lépés van. De a két mutató egymáson azért nagyon vastag. Hú, hát azért 6100 plusz darab, úgyhogy van itt aztán bőven elemszám. Még mindjárt megnézzük az útmutatót. A zacskóból van jó sok, azokat én most nem számolom meg. Az A útmutató. Az útmutató eleje az tök ugyanaz, mint a doboz elején is volt. Az eleje is volt. Egyetlen egy darab. Egyébként tök jó minőségű matrica itt rögtön felbukkant az elején. És azt mondja, 14 zacskót ír, 14 fázisból fog állni az építés, és rögtön az elején bele is kezdünk. Látjuk a fázisokat. Azt nem tudom, hogy az egyes füzetke, az meddig fog tartani, de az biztos, hogy a 194. oldalon 342. lépéssel fog befejeződni, és utána jön a B füzet, ami vastagabb, mint az A, nem is kicsit, és ebbe 920 lépés van, 464 oldalon, tehát míg a másik 194 oldalas volt, ez 464. Azt a büdös mindenit. Hát, ahogy így nézem az épületnek, ugye vannak olyan emeletei, amelyeknek a külső része eléggé hasonló, tehát valószínűleg az egy icipicit, nem is azt mondom, hogy monotonabb, talán már ismerősebb lesz az építési mechanizmus, valamint a tetején is ugyanolyanok a részek, de nagyon-nagyon részletes ez az útmutató, majdnem 1500 lépés a kettő összesen, úgyhogy hát lesz itt mit bemutatni. Jövök a fázisokkal, ahogy szoktam, és akkor utána pedig valahogy megpróbálom bele passzintani a kamerába a kész modell, de hát egész magas lesz azzal a majdnem 72 centivel. Úgyhogy belekezdek az építésbe, ne menjenek sehová. Első zacsi, készül a földszínnek a belseje, hát ez már most eszméletlenül tetszik, annyi részlet van ezen a kis szinten, rengeteg űrrel kapcsolatos utalás tárgy van, de hát ez egyértelmű is volt, révén a Fantasztikus 4-es expedíciója, ugye, ahol az erőiket is szerezték, ez ugye az űrhöz köthető, és nézzétek meg közelebbről, egyszerűen szerintem zseniálisan néz ki. Ugye a háttérben ez maga az űr lenne, ez a feketesség, és akkor itt vannak különféle fekete gömbök, csillagokkal. Most, hogy ezt fekete lyukakat vagy bolygókat szimbolizálnának-e, az jó kérdés. Van itt egy pult, mindkettőn van printelt elem, Space Adventure felirattal, egyébként erre egész sok helyen hivatkoznak. Ott vannak egy újságtartón, szintén printelt újságok, viszont ezek nincsenek rögzítve, tehát azért is vagyok egy kicsit óvatosabb, mert ha megdöntöm, akkor az egész lecsúszik. Van 3 fotelünk, tök jó kialakításuk. Itt van egy virágcserép, valamint ott hátul van még egy, ez szerintem egy lámpa lenne itt, egy lépcső, ami majd fölvezet az első szintre, valamint itt van egy lift is, ami szintén oda visz, és ami nekem leges legjobban tetszik, az ez a mini naprendszer itt, ami úgy van megcsinálva, hogy ha forgatjuk, bizony, akkor itt a Föld körül még a hold is kering, a Föld is picit forog, és ugye a Föld is kering a nap körül, mint a valóságban. Annyi nem lehet teljesen körbeforgatni, mert ez a kis fogaskerékhez abba a kanapéba beleütközik, de akkor is egy nagyon-nagyon-nagyon jó feature. Egyébként szerintem ez is maga a naprendszer lenne, ott a nappal, és akkor ahogy távolodunk, vannak az egyéb dolgok, esetleg galaxisok. Úgyhogy brutálisan jól néz ki ez az egész már. Egyébként itt a lépcsőnek is a alátámasztása ezekkel az aranyozott oszlopokkal egész
stabil. Amit én negatívumnak tudnék felhozni, hogy ezek a hajlékony hózelemek egyértelműen, mivel hajlékonyak, nem állnak olyan szállegyenesen, mint hogy az útmutatóban vannak, kicsit meg vannak görbülve. Néha kicsit kell igazgatni ezeken a fekete elemekkel, de egyébként jól néz ki ez az egész, azt meg kell hagyni. Kettes zacsi lényegében a földszintnek a falazata készült el, valamint az ajtók, a két szemközti oldal így néz ki, 3 nagy átlátszó ablakrész, közötte az oszlopok díszítve, a másik oldal is tök ugyanilyen, és van ugye a szemközti oldal a bejárattal, csak ha ezt kicsit jobban megemelem, akkor lecsúsznak az újságok. Itt van a két ajtó, két oldalán egy-egy kis virágos résszel, az ajtók azok természetesen kinyithatóak, csak most nem nagyon akarom feszegetni őket, meg ezek a kis rúdrészek, ezek elhajlanak, de természetesen ki lehet őket nyitni. És ugye itt van a hátsó rész még, ahol pedig 2 nagy, sötétkék, kevésbé átlátszó, de még átlátszó elem kapott helyet. Ez is tök jól néz ki. Kicsit fura itt még, hogy nincs beépítve, becsempészve, de valószínűleg itt még körbe lesz véve dolgokkal. Jól néz ki, de hát ugye nem egy kada termék, így ezek az átlátszó elemek nem érkeznek külön csomagolva, és lehet, hogy a videón kevésbé látszik, de élőben azért vannak rajtuk sajnos bőven karcolások, ahol a többi elemmel érintkeztek. 3. zacsi. Lényegében a földszintnek a környezetét kellett építgetni. Most már bátran megemelem, ugyanis kicsit csaltam, az újságokat mind a 4-et hát oda pillanat ragasztóztam a tartóhoz, úgyhogy már csak együtt lehet levenni. Amit meg akartam mutatni, ha már így meg tudom emelni, hogy a földszintnek az alján, csak ugye takarják a különféle tereptárgyak, kirajzolódik egy szép nagy 4-es, ez tök jól néz ki a naprendszer modell alatt, és ha már fentről nézzük, itt elől a Baxter Building feliratot kellett kirakni, egyszer egyes csempékből, és bizony az mindegyik printelve van. Ha haladunk tovább, van itt egy tök jó kis fa, egyébként ennek tetszik a kinézete, egyszerű, de nagyszerű, jól néz ki. Hát itt van itt egy-két olyan elemrész, ami annyira nem tiszta nekem, például, hogy ez a barnás kupac mi lenne, valamint, hogy ez a rész mire szolgál, lehet, hogy az még majd ezután körvonalazódik. Itt van egy kis easter egg, ha jól tudom, ez Gigantó lenne, a képregényekből az egyik legelső ellenfele a fantasztikus 4-esnek, de majd kijavítotok, hogyha nem. Minden esetre az egyik legegyedibb tereptárgy úgymond az épület körül. Nagyon tetszik. Szerintem ez a sárga egy kuka lenne. Na ez nem tudom, hogy itt mire szolgálna. Ezt mondjátok már meg, légy szíves nekem, hogy ez mi lenne. Kapunk még ide egy postálnát, amiből kilóg egy levél, egy padot, valamint itt is van egy kupac, amin még egy kalap is helyet kapott. Úgyhogy egész sok mindent kellett itt megépíteni körbe, kicsit díszítgetni. Nekem Gigantó tetszik legjobban belőle. 4-es zacskó, elkészült az épületünk földszintjének a front része, hogyha kicsit túlragozhatom ezt a dolgot. Kaptunk egy szép nagy 4-es feliratot középre, alá lámpákat, virágokat az ablakokba, rengeteg fehér csempét, ezek ugye plusz díszítőelemek, de hát eléggé repetitívvé teszik az építést, ugyanis ha megnézitek, ezen az oldalon is rengeteg van, ugye itt is kis ablakokat kapunk, a hátulján is rengeteg van, ugyanez a metodika, és természetesen a másik oldala is így épül fel, úgyhogy eddig ebből az elemből kellett a legtöbbet elhelyezni. Hogyha megnézzük a belső részt, akkor ott a hátsó oldalon tovább kellett ezt az űrt ábrázoló feketességet építeni ott a csillagokkal. Hát sajnos azok a rugalmas hózelemek még mindig picit elállnak, de ugye azok nem állnak olyan szálegyenesen, mint az útmutatóba tervezték őket. A másik oldalra jóval több díszítést kaptunk, 2 kis fekete panelt, ott van egy Space Adventure matrica középen, jobb oldalon egy picike sematikus űrhajót is láthatunk,
és még egy zászló is helyet kapott természetesen belül. De ennek a fázisnak a nagy része a falak építése volt, és a sok fehér 1x2-es, kicsit módosított szlópos csempeelem miatt, hát itt azért már volt, hogy néhol egy icike-picikét untam, de szerencsére azért a belső részletek, meg például a 4-es azért ellensúlyozta. 5-ös zacsi, hát hirtelen duplájára nőtt a készletnek a magassága. Hát csak belerakom már így a képbe, de majdnem kilóg is az űrsiklónak az orra. Kicsit közelebb hozom. Igazából az 5-ös fázisban rá kellett építeni az alapját az űrsikló. Hát most, ha azt mondom, hogy kilővő állomás, akkor kicsit hülyé hangzik, ugyanis körbe fogja venni az épület, tehát nem tudom, hogy innen hogy lehetne kilőni. Maximum akkor ilyen űrsikló tároló rész, ez a durván, hát 2-3-4 emeletnyi szekció, és ezt egy simán el lehet távolítani innen, és akkor itt van maga, ez a kilövő rész, ez nagyon jól néz ki, ez itt stabilan áll, és ide csak simán be lehet helyezni az űrsiklónkat, ami szintén ahhoz képest tök jól néz ki. Szerintem nagyon jól meg van csinálva, printelt elemeket tartalmaz, mint a készlet teljesen, és hát sajnos van egy icike-picike szépséghibája, ugyanis ha látjátok, itt egy picit ez csáli, ugyanis 2 ugyanolyan típusú wedge elem volt a készletben, nem az ellentétes irányú, úgyhogy ez itt egy icipicit szépséghibás. És még egyébként ezt a részt, csak nem nagyon van körmön, ezt a részét így ki lehet nyitni, és némi belső teret kapott az űrsikló is. És akkor igazából csak ezt így simán rá kell erre a részre helyezni a szárnyaival, és már benne is van. Hát azt nagyon sajnálom, hogy úgy néz ki, hogy ez nem egy tipikusan moduláris készlet lesz, ugyanis annyira rá kellett rögzíteni ezt az alapot a földszinti részre, hogy ezt nem igen fogom sehogy se leszedni, főleg, hogy egy vékony plét lényegében, így azt lefeszegetni onnan iszonyat nehéz lenne, és ebből eredően, ha a többi szint is ilyen lesz, hát kíváncsi leszek, akkor hogyha benne lesz ez az űrsikló, akkor utána, hogyha balra-jobbra hordozgatom ezt az épületet, akkor ez vagy le fog így dőlni benne, vagy így, úgyhogy azt majd még eldöntöm, lehet, hogy a végső készletben nem fogom benne hagyni, hogyha úgy látom, hogy nem eltávolíthatók a modulok, ugyanis szállíthatóság szempontjából kellemetlenebb, valamint akkor inkább legyen kívül az űrsikló, és akkor külön is megtekinthető. Hát, ez majd kiderül. A 6-os zacsiból lényegében ráépült az űrsiklót körülvevő falazatnak a legalsó szintje, ami nagy sajnálatomra szintén nem moduláris, eléggé stabilan oda kapaszkodik a földszinti rész tetejéhez, viszont az űrsikló az éppen hogy csak belefér, tehát lényegében bele kell szorítani a 2 fal közé, és így nem hagyja elmozdulni, és köré kell majd építeni még 2 emeleti részt, azért majd fel az orrának a hegyéig. Hát így már valószínűleg benne fogom hagyni az űrsiklót, mert nem engedi majd a falrészt nagyon, hogy elmozduljon, bár még mindig töprengek rajta. Még kellett megépíteni 1-2 részletet a belsejében, nem tudom mennyire fog látszódni. Ott van egy kis monitor, páros, azon az oldalon bent, itt van egy kicsike gépezet ezen az oldalon, valamint erre az oldalra ide került egy lift is, ami az alsó földszinti liftnek a párja, ugye szépen itt föl lehet menni lifttel a szinteken, és ott ugye a lépcsőn is fel lehet közlekedni, ott érkezik meg a belsejébe. Úgyhogy azt még mindig nem döntöttem el, hogy belerakom-e az űrsiklót, nem tudom. Viszont azt úgy láttam, hogy a 7-es, 8-as zacsiból lényegében 2 tök ugyanilyen falrészt kell felépíteni. Rendkívül izgalmas lesz. Annyi, hogy azoknak is az űrsiklót övező szélső részen lesz még egy-egy részlete, tehát belül nem lesz annyira hasonló, de a külseje azt szinte egyezni fog.
Tehát hatalmas izgalmakat azért nem fog majd tartogatni. Hát itt is annyi volt a különbség, hogy itt ez a két szélső ablakrész, a két szemközti oldalon az egy picit bentebb van süllyesztve. Egyébként stabil az épület, viszont az biztos, hogy az aljánál fogva nem fogom megfogni, mert úgy hajlik. Lehetett volna egy vastagabb alap rajta, úgyhogy ezt az épülettel kell majd emelgetni. A 7-es, 8-as szekcióban elkészült további egy-egy emelet, ami körbeveszi az űrsiklót. Hát meg én is kaptam egy-két cuki tetkót a kislányomtól, úgyhogy ezt nézzétek el nekem. Hogyha jól rémlik, igen, ez volt a 7-es zacsiba. Hát lényegében a külseje az semmi extra. Ugyanaz, mint az előző, annyi, hogy a lift ide érkezik be. Hát nagyon furák ezek a szűk terek, tehát ide valaki megérkezik lifttel, konkrétan fogalmam sincs, hogy hogy jön ki, és hogy megy át ide. Itt egy picike kis iroda van. Ott van bent egy monitor, meg egy-két kezelő szerv. Egyébként nagyon sok extrát nem tartalmaz. Ide majd valószínűleg a külsejükre lesz majd valami pattintva, csiptetve. És ugye itt van a 8-as fázis, egy icike-picikét extrában néz ki. Ennek 3 oldala ugyanúgy néz ki, mint az előző, viszont az egyik oldalára kellett egy zsilipet elhelyezni. Ez legalább feldobja valamennyire ezt a részt. Valamint nem olyan zárt az a hátsó szekció, hanem van egy-egy kis kiegészítő. Most nem tudom, hogy ez egy ilyen orvosi szekció lenne, mert ott például egy injekciós tű is van, meg a megszokott liftünk, és ott is egy-két részlet. Ugyanez színekben is különbözik egy picit az alsó tértől. Ezért próbálták feldobni úgy, hogy ne legyen teljesen monoton az építés, de azért, mivel a külseje nagyjából ugyanaz, ezért ez azért elég nehéz volt. Még volt egy picike furcsaság, ami az építésben nehézséget okozott, ugyanis mivel ennek a résznek, meg ennek a résznek, látjátok, hogy ilyen üvegezett tartó pillérei vannak, ezekből még az útmutató szerint alulra is kell tenni 3-3 két oldalra, ide, meg ide, viszont építés közben azok eltartják a asztal szintjétől, lényegében nem kerül szintbe, hanem így döntve van, és nagyon nehéz úgy összerakni, úgyhogy én ezeket leszettem, meg egyébként szerintem a végső kinézet szempontjából nem is számít, hogy ott van alul még egy-egy olyan átlátszó kocka, téglatest elem, úgyhogy én azokat nem is igen fogom visszarakni, úgyhogy én is azt javaslom, hogy valaki megveszi és építi, hogy azokat ne rakja fel, mert akkor billeg a készlet, és nagyon nehéz összerakni, ráépíteni a falakat. És akkor, ha már elkészült, helyeztük is rá a kész emeleteket. Az űrsiklót végül nem fogom belerakni, az itt hátul csücsül jelenleg, várja a sorát, és azt még látjátok, hogy ellentétben az alsó szintektől, itt már bizony, ez itt moduláris felépítésű, tehát konkrétan itt 2, meg hátul 2 stadon nyugszik az emelet, itt is látjátok, itt van 2, ide fog majd a következő rámenni, és igazából csak így rá kell szépen húzni. Csak ugye arra figyeljünk, hogy a lift az úgy essen, ahogy az alatta lévő szinten van. Tehát konkrétan ez a rész, ez így jön rá, hogyha rápattan szépen a másik oldalon is. És ugye ez a rész szintén megfordítjuk. Ez a rész ez így jön rá ide. Ahogy ennek a felső része még nem teljesen stabil, majd akkor fog stabilá válni, hogyha felkerül erre is még a következő emelet. A 9-es zacskóból elkészült a harmadik olyan emeletrész, aminek nincs konkrétan telibe padlója. A 2 már ráhelyeztünk, csak ezt külön akartam bemutatni, mert ez azért egy picit máshogy néz ki. A belseje az nagyon hasonló, ugyanis ott van a liftes rész, egy kis kezelőpanellel, a másik oldalon is ott van egy kis irányító panel, meg ez a 2 kis beugró rész is ott van. Viszont a külseje azért változatosabb, ugyanis inkább ezeket a zsilipszerű részeket kapjuk meg, mind a 4 oldalon. Picit különböznek, itt például csövek veszik körül, és sokat dobnak rajta ezek a kék 3-as, 2-es, 1-es elemek, valamint itt van egy kicsit kiugróbb rész
még az oldalán, és ezt a zsilip részt egyébként ezt így kicsit be is lehet hajtani. Nem tudom, hogy pontosan mi a funkciója, de hát egy icike-picike játszhatóság is szorult bele. És akkor, mint mondtam, ez a harmadik üreges aljú rész, ami körbeveszi az űrsiklónak úgymond a kilövő állomás részét, és akkor ennek már lesz majd egy teteje, és akkor oda jön majd ez a súlytalansági, szimulációs tréningsszoba, valamint a felső emelet részek majd. 10 zacskó, elkészült ez a kis súlytalansági tréningsszoba, legalábbis a leírásban ez van. Tele van zsúfolva mindenféle aprósággal. A szobának a középponti eleme, az ez a gyűrű, amiben szépen ringatózik hintaszerűen ez a középső rész. Ugye ez maga ez a súlytalansági tréning rész. Itt szépen le is lehet pattintani. Egyébként ide kell fölrakni. Hát többféleképpen is felrögzíthető, de ide kell felcuppantani a közepére. Ezt most le is veszem addig, hogy látszódjon a többi rész. Hátul van egy-két oszlop figyelmeztető feliratokkal, printelt elemekkel egy kis rakéta, különféle, és tudom, mikroszkópok lennének két oldalt. Itt van egy kicsike kis robot, ami nincs lerögzítve, csak ide bele kell helyezni. Hát ezt is kiveszem most, mert egyébként össze-vissza csúszkál. Még van egy kis növényke, kristály, tök ötletesen van egy szendvics, egy kis pohárkával, és a másik oldalon pedig egy számítógép, monitor, valamint egy képernyő billentyűzettel. Annyi, hogy ez egy nagyon fura, ez az egyetlen matricás elem a készletbe, és látjátok, hogy eléggé csúnyán lehet felragasztani, ugyanis akkora a matrica, hogy nem fér bele ebbe a részbe, ahova kell ragasztani. Úgyhogy ez egy picit fura, itt is van egyébként egy bögre, és még az egér is meg van oldva, úgyhogy tök ötletes ez a rész. És én ezt már most látom, hogy az útmutatóban ezt mutatja, hogy itt 10. fázis végén rakjuk fel az egész épület tetejére, viszont én nem ajánlom, ugyanis a következő fázisokban ezt építi tovább. És nagyon-nagyon macerás lenne úgy építeni, és a leírásban úgy építi konkrétan, hogy a tetejére épít rá, de hát már ez majdnem egy 50 centi magas cucc, most annak a tetejére építgetni az gáz. Úgyhogy én azt javaslom, hogy ezt ne rakjátok fel, hanem innen építsétek fel majd a legtetejéig, és akkor egybe, hogyha elkészült a tetővel, akkor helyezzétek majd rá az épületre. A 11-es zacsiból ennek a tréningsszobának kellett a falazatát, a külső üveg részét megépíteni, úgymond, hát ugye nem üveg, műanyagból vannak az elemek, de hát egyébként üveget szimbolizál. Nagyon jól néz ki, ugyanis ezek a sötét-kék átlátszó elemek vannak nagy részt használva, ami egy ilyen fehér keretezést kap csempékből. Szuper, mert hogy emelgetem belül, az a nem lelögzített kis robotocska az ide-oda megy. Annyi, hogy ezen a két oldalon nincs befejezve, ugyanis ide egy ilyen kéményszerű rész, de igazából olyan, mint egy kis nagyon vékony űrsikló, olyan kerül, egy olyan elem, de ezt már közvetlenül ráépítettem az emeletre, ahova kell. Ugyanis így két részletben építgetem. Ugye elmondtam, hogy ezt is hivatalosan úgy kéne építeni, hogy rajta van a tetején, csak úgy iszonyat macera, úgyhogy ezt külön csinálom. Ez az oldal kicsit extra, ugyanis itt lila elemeket kapunk, és itt vannak ilyen üvegezett, nagyobb, kiálló részek, egyébként jól néznek ki, és kicsit fel is dobják a külsejét, de nekem nagyon tetszik mind a belseje, mind a külseje ennek a szintnek. Még kellett ide építgetni egy-két részletet, kis szerszámokat, fényképezőt, csákányt, baltát. Másik oldalon igazából már nem sok minden kapott helyet, de tökre tetszik. És elméletileg most majdnem még egy ugyanilyen emeletrész jön ennek a tetejére, annyi, hogy annak is a külsején lesz egy-két felirat, és akkor utána arra már csak konkrétan legteteje a tetőnek érkezik rá, úgyhogy már egészen közel a vége. A 12-es zacskóban ráépült a következő szint, ennek a felülkarcolónak a tetejére. Elsődlegesen oda be kellett rakni egy kis platformrészt, ahol vannak különböző dolgok, újságok, ott egy polcon, monitor, két sisak, egy aranysárga és egy zöld színű,
tároló szekrények, amikbe kellett egy-egy elemet betenni. Egyébként ez azért fura nekem picit, mert most mondjátok már nekem, hogy azt a platformot hogy érik el. Tehát se egy létra, se egy feljáró, picit fura, legalább egy létrát lefele helyezhettek volna el, de egyébként jók a részletek. Van ugye ez a rész, mint az alatta lévő, ugyanúgy épül fel, most már 4, ez a transzparens, átlátszó szekció van. Úgy látom, hogy ezt a kettőt, most látom, hogy ezt sikerült kicsit félre pattintanom, ezt majd mindjárt átrakom. Nem baj, az a lényeg, hogy sikerült észrevenni. Ez a szekció egyébként, hogy nincs itt összerögzítve, ez eléggé instabil. Építés közben is nagyon instabil volt, és billeg az alja, azt most nem is nagyon tudom nektek megmutatni, de az aljára kellett felrakni lámpatesteket, amik úgy néznek ki, mint egy űrsiklónak a hajtóműve, konkrétan, és ezek így oldalt nincsenek, tehát egy icipicikét oldalra billeg. Erre az oldalra is kaptunk egy kis logót, ez tök jól néz ki, ide megkaptuk az ikonikus 4-est, ez is jól néz ki, és ez az oldal pedig ez a standard fehér csíkozású. Én ezt most fel fogom rakni a toronyra, és akkor utána konkrétan már csak a tető fog rájönni a tetejére, meg az egyéb sallangok. Elkészült a Baxter Building, hát konkrétan majdnem egy hónapos meló volt, de azt láthattátok, hogy mióta elkezdtem építeni, főleg aki közösségi oldalaimon, Facebookon követ, az láthatta, hogy azért jó pár videó kikerült már azóta, tehát mióta Csabi is a csatornán van, azóta több párhuzamos projektet futtatunk, így az ilyen nagyobb elemszámú készletek között tudunk haladni a kisebb készletek bemutatásával is. Ugye ez egy 6135 darabos monstrum, brutális. Nézzük először meg azt a két fázist, amit külön nem mutattam már be. A 13-as zacsiból konkrétan a tetőn elhelyezkedő dolgokat kellett megépíteni. Ezt már feleslegesnek ítéltem megmutatni. Lényegében van rajta a pár antenna, van egy 4-est szimbolizáló leszállópálya, és konkrétan ez a 2 elem, ez mozgatható is, egy picit, hát nem is az, hogy nehézkesebben, megfontoltabban, ez a másik antenna, és hát lehet, hogy nem is antenna lenne feltétlenül, hasonlít arra, de hasonlít a halálcsillagnak a nagy lézersugárára is, nem mindegy, ez az egész könnyen körbe mozgatható. Ez a pici, ez maximum felállítható, egyébként statikus. 72 centi magas a kész építmény, fú, eszméletlen magas, ez az egyik legnagyobb moduláris épület, hát sőt, a legnagyobb moduláris épület, amit valaha összeraktam. 14-es fázisról, arról nem szívesen beszélek, az utolsóról, ugyanis az egyik legnagyobb negatívuma ennek a készletnek, építésnek, és itt láthatjátok előttem a 14-es fázist, nagyobb, nem az űrhajót, azt közbe kellett ugye megépíteni, de a 14-es zacsiból kellett ezt a darút, ezt a kis podot, szállítópodot, és egyéb dolgokat megépíteni. Itt fontos megemlítenem, mielőtt kitérünk ezekre, hogy a mocknak, az eredeti mocknak a tervezője Dreambuild Bricks, remélem megtaláljátok egyébként ezt a mockot is, meg a leírásba is beraktam a linket. Ő konkrétan Lego készleteket használt fel arra, hogy megépítse ezt a készletet. Mégpedig egy Cities Space készlet és egy Frances Space készlet, mármint nem egy-egy, hanem ezekből a 2 készletből több darabot használt fel, és ezeknek az alkatrészeit használta fel, hogy elkészítse ezt a mockot. Na már most, emiatt eléggé kompromisszumos az egész készlet, tehát az építés közben azért láthatjuk, hogy megvolt neki, hogy milyen elemekből kelljen dolgoznia, és abból próbálta kihozni a legoptimálisabb megoldást. És ha ezt nézem, akkor zseniálisan sikerült, tehát Dreambuild Bricks egyszerűen le a kalappal, csodálatos ez a mock, egyébként egy önálló felhőkarcolónak is megállja a helyét, viszont vannak benne furcsaságok. Például ezek tök feleslegesek szerintem, hogyha az egész készletet nézzük, ugyanis hát mit kapunk? Van egyszer egy ilyen picike kis repülő robotunk,
fogalmas is kicsoda, amit a képek alapján egyébként rá is lehet tenni, hogyha nagyon akarunk a hátánál fogva ezekre a kis kiálló részekre, amire egyébként akár Marvel-es minifigurákat is rá lehetne pattintani. Jó van. Jár hozzá 3 minifigura, amik alapból nincsenek a készlethez, külön is volt az útmutató hozzácsomagolva. Van egy kis szállodaportás, recepciós robotunk egyébként. Nem néz ki rosszul, de hát a legvégén kell összerakni konkrétan ezt, vagyis hát én a legvégén raktam össze. A minifigurás zacsiba volt belecsomagolva az útmutatójuk, és ezt egyébként bele lehetne állítani a földszintre a recepciós pult mögé, de azt már most nem érem el, erre majd mindjárt kitérek. És hát nem kaptunk fantasztikus 4-es karaktereket hozzá, hanem 2 lila színű űrhajóst, egy férfit és egy női asztronautát kaptunk. Jól néz ki egyébként a printjük, meg az arckifejezésük is jó, de minden esetre furák, én nem gondolom feltétlenül szükségesnek a készlethez. Ide odébb is rakom őket. Hát most ez a képződmény, ez ne kérdezzétek, hogy mi. Tehát olyan, mintha ilyen földből előtörő valamilyen idegen civilizáció cucca lenne, van itt 2 kis zöld bigyusz, amit ide bele kellett állítani. Ez olyan, mintha egy kristályi jogar lenne, és van egy nagyon fura kis fogaskerekes szerkezet itt, amivel meg lehet fordítani, el lehet fordítani egy elemet, és ennek köszönhetően, hogyha ezt elfordítjuk, akkor hopp, ezt itt szépen lelöki, most hogy ez játszható feature vagy sem, fogalmam sincs, de az biztos, hogy vissza kell érni. Ha nagyon erősen lök meg, akkor akár le is repül. Csodálatos, fantasztikus, értelme nincs, főleg, hogy a 2, ez meg rögzítve sincs, úgyhogy ellenfelhasználás. Van egy kis podunk, ez olyan, mint egy kis szállítópod, valamilyen skifiből előrelépve. Printek, dicséretes egyébként, hogy az egész készlet printelt elemeket tartalmaz, ha már kitértünk. Összvisz egyetlen egy matrica volt benne, de erre kitértem az összerakás során, ami sajnos nagyobb is volt, mint a hely, ahol kellett rakni. Így, az egy kicsit furán néz ki, jól néz ki, szintén én feleslegesnek gondolom. És itt van ez a daru, ami ugyanúgy megkapta itt a nagy oszlop részére azt a Space Adventure printelt elemrészt, feliratot, mint a többi Space Adventure sprint belül. Jó van egy kis dalunk, kellett ráfűzni egy madzagot, kellett egy kis terhet ráakasztani. Lényegében annyi, hogy hogyha nagyobbra hagyjátok ezt a zsinort, akkor hogyha ezt itt forgatjátok fel, akkor lehet felemelni a terhet, valamint kijebb lehet húzni. Hát igen, de hogyha nagyon kijebb húzom, akkor ugye én nem hagytam olyan nagyra a zsinort, hosszúra, kijebb lehet húzni a game részét, és konkrétan ennyi a játszható része a darunak. Van ilyen is hozzá, nem néz ki rosszul, de szerintem igazából lényegtelen a készlet szempontjából. Úgyhogy ez volt az a sallang, amit el kellett készíteni a 14-es fázisba. Ez az űrsikló, ez közben készült el, konkrétan az első emelet után, ugyanis ez az űrsikló, ez alapesetben belehelyezhető a készletbe. Most egy picit a kompromisszumokra is kitérnék, hogyha már itt járunk, ugyanis hiába van egy, hát konkrétan a földszint, és akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hát durván egy olyan 8-9-10 emeletes épületünk, konkrétan az épületen belül 2 szint van emelet, hogyha a földszintet nem nézem kidolgozva, és a földszint felett van az első szint, ahova rá kell állítani konkrétan az űrhajót, azon van néhány rész, és ezt a részt itt, ezt a 3 emeletnyi részt itt, plusz még ezt a 4, aminek egy kicsit különbözik a külső borítása, ezt konkrétan az űrhajó töltené ki belülről így, egy állványon, ami szintén jól néz ki. Na már most, ha ezt most én kiveszem, és belátni az üvegeken, az a rész itt, ez tök üres, szimplán itt az oldalakon, a sarkoknál van egy-egy ilyen kis munkaállomás platform kialakítva, ami oké, feldobta az építést, viszont annyiba furcsa, hogy itt a felülem lévő oldalon fut végig egy lift az épületen, ez tök jól látszik egyébként,
és azok a platformok, amik közvetlenül a lift mellett vannak, azok persze elérhetőek. Viszont vannak itt-ott még szétdobálva platformok az emeleteken, a fogalmam sincs, hogy ha csak nem tudnak lebegni az itt lakók, hogy jutnak oda, ugyanis nincsenek oda vezető utak, létrák, vagy különféle ilyen függő átjárók. De hát ezekből az elemekből kellett dolgoznia a tervezőnek. Én részleteiben nem fogom elemezni most az épületet, ugyanis ezt láthattátok nagyjából. Földszint tök jól kidolgozott, még néhol egy picikét zsúfolt is. Nekem külön tetszik az a kis naprendszert imitáló, kis forgatható szerkezet, ami benne van. Ugye itt a lift, ami szintén kicsit fura, mert nem nagyon széles, és van olyan platform rész, ahol a korlát, ami ott körülveszi azt a részt, az konkrétan belóg a lift feléig, tehát abból ki nem száll senki. Mindegy. Itt ugye az üres rész van, és van itt ez a felső sötétkéken üvegezett, fehér sávokkal tarkított rész, ahol szintén itt az alján van kidolgozva egy emelet, ez a súlytalansági tréningsszoba, van felette még szintén egy kis platform, azt láttátok, ahol szintén nem lehet feljutni, és egyébként ez itt szintén üreges, és tele van rakva ezzel azzal, de lényegében itt is csak egy szint van. És ugye van a tető, ami még egy icike-picikét dob a készletem, vagyis hát ugye extra, hogy a külső részen találunk még egyéb. Hát, itt is vannak olyan dolgok, amik szerintem csak úgy oda lettek rakva, mint ez a szürke, fegyverszerű valami is. De például én itt külön értékelem a kis szörnyecskét, ami ott előtör a földből. Mikor azt a részt raktam össze és mutattam be, akkor ott a videóban meg is említettem a nevét, valami G betűs volt, de már most én ezt elfelejtettem. Ugye itt van ez a két rész, ami még szintén picit feldobja, ezek a kinyitható zsiliprészek. Ez is kinyitható, valamint ez a rész is nyitható lefele, csak mivel ráfekszik a fölötte lévő, mert ezért néha kicsit akad, úgyhogy azzal most nem foglalkoznék. Hát egyébként jól néznek ki, de furák ezek az átlátszó részek is. Gondolom azokba a Space típusú készletekbe, amiket felsoroltam az elején, azokban voltak ilyen elemek, így úgy gondolt, hogy oda rakja őket a készítő. Jó, ez a kis kéményszerű kis toronyrész, ami itt van, az is tetszik, meg az is dicséretes egyébként, hogy nem csak a kék üvegeket kaptuk meg, hanem ott van a fantasztikus 4-esnek a 4-es felirata, valamint kapunk ugye egy kis logót erre az oldalra. Úgyhogy maga az épület akár külön felhőkarcolóként is megállja a helyét így kívülről. Szerintem egyáltalán nem kell szégyenkeznie, de vannak érdekességei. Én például azt mondanám, hogy mivel itt két oldalon még 5 sztadnyi hely üresen maradt, hogyha már csak egy-egy sztadnyit szélesített volna a tervező az épületen, akkor például tök kényelmesen belefért volna az űrsikló, ugyanis ha csak nem köré építed az épületet, akkor konkrétan utána az űrsiklót iszonyat macerás belehelyezni, ugyanis szinte szétnyomja a falakat, éppen súrolja is két oldalt a falakat, úgyhogy szinte kitölti azt a belső teret odabent. Én nem is raktam be, igazából nem gondolom, hogy annyira fontos, hogy ott helyezkedjen el. Ami még egy picit fájó, most úgy tűnik, hogy nagyon negatív vagyok, de nem, ne értsetek félre, nekem nagyon-nagyon tetszett az építés, nagyon-nagyon jó az épületnek a kidolgozottság, és tényleg dicséretes, hogy ezt így kihozta Dream Build Bricks, viszont tehát muszáj vagyok megemlíteni ezeket a dolgokat is. Szóval ami még nekem egy picit negatívum, hogy ha bár moduláris épületnek van ez a készlet titulálva, mégsem nagyon az, ugyanis konkrétan eddig nem szétszedhető. Ezért mondtam, hogy én már nem tudom berakni szerencsétlen recepciós, ugyanis nem tudom leszedni az első emelet részt a földszintről, nem tudom berakni a pult mögé, tehát eddig nagyon masszívan egymáson nem szétszedhető. De már most innen ezek a szintek már egyesével lepattinthatók, itt már kevés sztadon ülnek, és utána ezt a részt már megint nem nagyon fogod szétszedni, ugyanis az egészet összefogja itt ez az emeletrész, és nem is emeletrész, hanem ugye ez a kéményszerű toronyrész, valamint a többi szekció is egész masszívan egymásra ül, úgyhogy itt ezt már nem igen fogjátok szintén eltávolítani egymásról. Az elemek G-Star alkatrészek egyébként, tehát a minőségük tök jó, még ezek az átlátszó kis üvegablak részek is nagyon jók, szinte nem is karcosak egyáltalán, ami egy picit
karcosabb volt, azok ezek a sötét kékes elemek, de ezek egy picit más típusú anyagból is vannak, mint ezek az üvegelemek, és sokkal könnyebben karcolódnak. És próbáltam azokat az oldalakat befele fordítani, amelyiken több karc van, így kevésbé látszódnak. Tehát lényegében ennyi. Nem mondom, hogy minden része nagyon izgalmas volt az építésnek, főleg ugye ez a szekció, hogy ugyanazok az ablakok, falrészek vannak egymásra rakva. Itt is igazából csak a köztes részek törik meg ugyanazt a kék-fehér szekciós sorozatot, de itt ez élvezhetőbb volt. Viszont az építés során láthattátok, hogy ő úgy építi, hogy már ezt a részt felrakja, és utána ráépíti a többit. Kényelmesebb egy fokkal olyan téren, hogy nem billeg, mert egyébként itt vannak a lullámpa részek, amiket utána billeg, viszont fel kell állni az asztal mellé, és úgy kell építeni állva, az nekem macerás viszont. Utána viszont külön kell elhelyezni ezt a kémény részt meg ezt rá, tehát ezt a kéményt, csak kéménynek mondom, de lehet valami a vevőtorony is, mindegy, szóval ezt a tornyot, ezt ide kell építeni rá, másik részt azt meg külön, és utána össze kell szépen házasítani itt fent, ami egy picit macera megint, de megoldható. Szóval összességében, amit ez a készletképviselés akar hozni, az tök jó, nekem nagyon tetszik, az árát nagyon-nagyon megéri. A sajnálom, hogy nincs hozzá tényleg olyan minifigura, ami passzolna is a készlethez. Ha valakinek van kitartása, szereti az ekkora projekteket, akkor csak tudom ajánlani. Akár egy városképbe is belefér felhőkarcolóként, hogyha leszeditek róla akár az egyik kis sallangot, ami mondjuk a fantasztikus 4-esre emlékeztet, de maradhat is éppen rajta. Viszont az építés során, ami lehet így nem látszódik, az építés során azért érezhető a kompromisszumok, amiket a tervezőnek meg kellett kötnie. Úgyhogy én köszönöm szépen a Yomkónak, hogy a rendelkezésemre bocsátották a készletet, a videó leírásán megtaláljátok a linkeket. Ha jól tudom, már európai raktárba is úton van egyébként, hogy gyorsabb legyen a szállítás. Úgyhogy bátran szerezzétek be, hogyha hiányzik egy ilyen nagyobb kaliberű Marvel készlet még a repertoárotokból, vagy esetleg nem tudtátok megvenni az Avengers Tower-t, vagy éppen a Doctor Strange-nek a szentélyét, úgyhogy na mindegy, itt van egy tök jó opció. Ha tetszett a bemutató, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok egy lájkot, és mindenképpen írjátok meg kommentben a véleményeteket. Nekem ez volt tényleg az egyik legmagasabb projektem eddig, de elem számra nem, mert az Arkham elmegyógy intézet az több volt, majdnem 1400 elemmel, de azért ez is megdolgoztatott bőven. Úgyhogy írjátok meg nektek, hogy tetszik a készlet, hogy tetszett a videó. És nem menjetek sehová, mert hamarosan érkezünk a következő videóval. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra. Sziasztok!